A most következő videóban a normál gyári eredeti Skyhook-nak a működését fogom bemutatni. Egy előző videóban már beszéltünk, hogy a Skyhook-nak vannak különböző verziói, a Force-t már bemutattam, most a gyári került a kezembe, úgyhogy erről fogok csinálni egy kis videót. A lényege ugyanaz lesz, ez fontos, ugyanaz a működési elv, csak egyszerűen technikailag máshogy van megoldva. Ugye a Skyhook az gyakorlatilag egy RSL továbbfejlesztés, ami azt jelenti, már az előző videóban is elmondtam, hogy amennyiben leoldjuk a főernyőnket, az RSL szalagunk nem pusztán a tüskét fogja kihúzni és megindítani a tartalékernyő nyílási folyamatát, hanem direkt csatlakozik a tartalékernyő felkötő szalagjára, és gyakorlatilag az a célja, hogy a távozó főernyő megfogja a mi felkötő szalagunkat, és így gyakorlatilag ahogy lefűződik a tartalékernyő zsinórja, már nyitva is van, ez egy sokkal gyorsabb nyílást tesz lehetővé. Az egész az RSL szalaggal kezdődik, ami láthatóan több felé is elágazik. A normál RSL, a sima RSL egyedül ebben a tüskében végződik, és ugye ahogy ezt a szalagot elhúzzuk, a tüske kijön, és minden történik magától. A Skyhook-os rendszernél több ága van. Van először is itt egy elágazás, ami nagyon fontos, ők végzik a nyitását a mentőernyőnek, tartalékernyőnek. A másik ág viszont azért felelős, hogy amennyiben a jobb oldali, ez esetben jobb oldali felszakadó hevedere elmegy, és az RSL szalagot elkezdi húzni, hogy nehogy véletlen megtörténjen, hogy a bal oldali felszakadó heveder ott marad bármilyen indokkal, ugyanis ebben az esetben a főernyőnk nem távozna, a tartalékernyőnk viszont elkezdene nyílni, ami ugye egy nem kívánt összeakadást eredményezhet. Ezért, ha megnézzük, ez a szára rá van akasztva a másik oldalra menő sárga kábelnek, vagyis ha az RSL szalag elmegy, biztos, hogy le fogja oldani a másik oldalát is a főernyőnknek. Nagyon fontos, hogy leoldás vagy bármely szerelés után, amikor ehhez hozzányúlunk, ezt ellenőrizni kell, hogy ez föl van ide akasztva, ugyanis ha a sárga kábelt kihúzzuk, majd simán visszadugjuk, ahogy egy rendes ernyőnél, akkor ez mellé mehet ennek a huroknak, és abban a pillanatban ezt a funkcióját elveszti. A szalag másik fele szintén két felé ágazik, az egyik, ez dolgozik először, ez ugye ki fogja nyitni a tartalékernyőket, tehát klasszikusan kijön a tüske a helyéről, és a másik oldal, ez a kis hurok lesz felelős azért, hogy összeköttetésbe legyen a felkötő szalaggal. A Skyhooknak ez a tipikus kis kampója van, ő maga a Skyhook rendszer. Fontos, hogy ez egy fölvarható, akár utólag is felszerelhető dolog a tartalékernyőre, magára a felkötő szalagra kell ezt a betétet felrakni, illetve a tok felső borító lapjára, amennyiben a tok erre alkalmas, ezt a betétet föl lehet tenni, de azért ezt inkább gyárilag szokták csinálni. Mindig van hozzá egy ilyen kis sematikus ábra, hogy jól lássa az ember, hogy van összerakva, így nem lehet elrontani nagyon. A fölszerelésnél rá is van írva, hogy merre kell, hogy legyen a nyitóernyő a felkötő szalagon, természetesen abban az irányba is van. Jó. Összeszerelése úgy néz ki, illetve a működése, hogy gyakorlatilag ez a kis piros hurok rá van akasztva erre a hosszúkás kampóra, amiben rá akar akadni. Az alapműködése igazából ennyi. A trükk az, hogy amennyiben az RSL szalag húzza, és itt van rajta a húzás, akkor ugye a kampó dolgozik, és elkezd lefűződni a felkötőszalag, és az egész tartalékernyőt ki tudnám emelni ennél fogva a zsákból. Viszont amennyiben a nyitóernyő távozik, mert mondjuk simán tartalékernyőt kell nyitnunk bármiért is, akkor, mivel ez a fele megy fölfelé, a kampóról ez a kis zsinór egyszerűen lecsúszik, és így a nyitást el lehet végezni anélkül, hogy a főernyővel bármit csinálnunk kellett volna előtte. Tehát ugyanaz a lényeg, mint múltkor, amennyiben leoldunk, akkor kapaszkodjon, amennyiben a rugós nyitóernyő dolgozik, akkor pedig engedje el. Az összeszerelése a következő, megvannak itt a kis stabilizáló fülek rajta, hogy ez szépen itt álljon a helyén. Rá kell akasztanunk a piros hurkot. És nagyon fontos, itt is látszik, hogy egy kifejezetten olyan erejű cérnával, a riggereknek van,
ami erre való. Itt ezen a kis lyukon le kell kötni, biztosítva, hogy nehogy ez véletlen lecsúszson. Amennyiben a dolgot használni fogjuk, akkor ez el fog szakadni. Ez egy 4,5 kilós szakítószálkán. Mindjárt meg is csinálom. A felesleget levágjuk, és szépen oda van rögzítve a helyére. Utána, mint ahogy az ábra is mutatja, ebből a kis piros szalagból a maradékot ide szépen el fogjuk tűrni. Így az egész stabilizálva van a helyén, fontos, hogy a képpel tökéletesen ugyanazt kell, hogy mutassa, ugyanolyan irányba áll, a fülek le vannak rögzítve, és ez a része is. Ez itt kijön szabadon, és utána pedig le kell fedni ezzel a kis flappen, ennek egy saját külön takarója van, és rá is van írva, hogy a rugós nyitóernyő, annak ezen fölül kell kerülni, és itt fogjuk majd továbbra is elvezetni a felkötőszalagot. Benne vagy a képbevétel. A hajtogatás végén ennek gyakorlatilag így kell kinéznie. Fontos az ellenőrzésnél, hogy a tüskének a tépszőzárja úgy van meghatározva, hogy nem szabad nagyon túldugni, vagy kevésbé. Nyilván a végét még be kell majd bújtatni oda a kis zsák alatt. A kioldó gyakorlatilag csak egy úgynevezett vakkioldó, tehát a tüskére ezzel a kis hurakkal van ráakasztva. Ő van itt. Nem keresztezi egymást semmi. A sárga kábelen rajta van, és az RSS szalag szépen megy ide a tüskéhez, megy befelé, ahol a maga a Skyhook található, és amikor ez az egész lezáródik, akkor szépen el fog tűnni az egész. És kész!